Sziasztok, srácok, sziasztok! Azt tudom mondani, hogy mennyire hiányzott már ez, hogy itt üljek és veled nektek játszak, mert már 1000 éve. Mikor streameltem utána? 3 hete, valahogy így. Még nem vagyok tökéletesen, még mindig picit kellemetlen a hátam, fáj a lábam, gyenge a lábam, meg hasonlók. De ez úgy látszik, hogy egy hosszadalmas javulási folyamat, úgyhogy de most úgy néz ki, hogy javulóban van. Most már tudok itt ülni, tudok nektek streamelni, tudok veletek beszélni, tudok össze-vissza hülyésre beszélni, mint ahogy szoktam, vagy nem szoktam, nem tudom mennyire szoktam hülyésre beszélni. Így jön a monitorom még mindig poros, vagy már megint poros. Hiába takarítja az ember sűrűn, az mindig poros lesz. Vagy az elmúlt napokban meg volt takarítva, mert ilyen lérrugókon van most, ez a lérrugós állványon van a monitor, úgyhogy sikeresen elengedett az a cucc, és meg kellett húzni egy-egy csavart, mint két monitor tartó állványon, úgyhogy meg lett takarítva. Hello Gold. Igen, itt még van egy ilyen ezt hátra húzzuk így, már nincs is ott. Ezt elfelejtettem még rakni ezen a színen. Szia Dani, neked is. Igen, apa kezdődik. Na, mi ez egy gól? Minden rendben? Mi ez egy srácok? Egyébként nem húzom tovább a szót, mert feleslegesen dumálok itt ennyit. Játszunk, mert 1000 éve nem játszottam. Nektek. Tudod, hogy hozzá kell tennem. Üdvözlégy, azaz, nagyon szép. Jó van, Dani. Nem csalódok benned soha. Jaj. Mentet van, piki van. Jó az, jó az. Nekem még ugye csütörtök, holnap még meló van. Na. Na. Mi történik itt? Ja, semmi. Hülye vagyok. Ilyen boteszter. Mitus, ne gyere be a képernyőbe? Gyere szíve! Gyere, vagyok! Menj az anyához. Na, menj, menj, menj. Gyere szíve! Szia boteszter, szia, szia. Na, 1000 éve nem játszottam. Fogalmam nincs, hogy hol hagytam abba a játékot. Fogalmam nincs, hogy mennyire hangos a játék hozzám képes, vagy nem hangos. Úristen, mennyire előre vagyok ezzel a karakterrel még. Ja igen, mert közben én indítottam egy másik karaktert, úgyhogy az egy picit máshol járok. Amire például rájöttem, hogy van ilyenem, és akkor nem kell nézegetni a minimappot. Nem elég, hogyha nézem az órom előtt lévő dolgokat. What are you up to now? Na. Meg fog fulladni, és meg... Rebellion. That Lady Portrait. A játék még mindig van, akinél biztos, hogy szebben néz ki, mint nálam, de nálam ugye a performance mód játék. Szóval, hogy lehet, hogy nem olyan szép a játék, sőt, egyébként sokkal szebb performance, mi az abban a játékmódban a játék, ahol, vagy mi az, abban a grafikai módban a játék, amiben mások játszanak, vagy PC-n ugyan sokkal szebb dolgokat lehet belőle kihozni, de inkább legyen 60 FPS-en, mint mondjuk 30. És néha kevesebb. Úgyhogy mindenképpen inkább arra mentem rá, hogy
Lehet, hogy nem néz ki jól. De legalább fut rendesen. Néha így is meg röccen PS-en. Hát ez ilyen sajnos. Még mindig nagyon szeretem a PS5-emet, úgyhogy ezt egyszerűen bárki, aki teheti, szerezem be egyért egyébként. És nem azért jó, mert nem tudom, teljesen más játékélményem van. Nem tudom megmagyarázni, hogy miért másabb, mint egyébként egy PC-n játszani, mert ugyanaz. De azt valahogy így... Amikor így leülsz a kanapé elé, és akkor úgy játszol, az azért teljesen... Máshogy tudod elengedni magadat, mert ott elterülni. Csak azt kéne, hogy jól kényelmes legyen a kanapénk. Töltőképernyő. Revelio. De egyébként nem bajok ezért Xbox ellenes, sőt. Ha tehetném, az lecserélném az Xbox One-omat egy újabbra. Hogy a SSD gyorsabban töltődjön meg hasonlót, és... De... Tehát ugye... Annyit azért nem konzolózott sajnos, mert... Tényleg a PC megy nálam. Lumos. Ez hol vált? Mindegy. Amely megtalálom. Revelio. Utárodás közben. De nem erre van. Ez életlen volt. Nem ez volt szerintem, vagy igen? Revelio. Úgy, hogyha látom a pillanatot, úgyis észreveszem, hogy itt vagyok-e vagy nem. Úgyhogy nem láttam. Vagy csak fak vagyok. És szerintem nem az a... Itt van. Lumos. Megtaláltam. Én lentről jöttem ugye fölfelé. Mondjátok, hogy lentről jöttem fölfelé. Alul itt volt, nem? Itt van. Megtaláltam. És csomó dolgot már összegyűjtöttem a másik karakterrel is, de olyan jó dolog gyűjtögetni, mert egyébként mocsok sok XP-t lehet gyűjtögetésből, meg felfedezésből szerezni, és muszáj vagy gyűjtögetni, mert egyébként túl nehéz a játék. Azon lok van. Van már üzem? Nincs még. Semmi? Nem tudom láthatatlanná válni még. Azt ellenőriztem, ne? Jaj, nem olvastam el, mindegy. Azt még nem nyitottam ki. Revelio. Itt is van egy csó, ezért ezt majd később tudom összeszedni. Az is gyűjthető ott. Minden gyűjthető kb. A játékban. Professor, And you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... Gold aztán majd jelentkezetek FIFA-ra, mert mindenki más is. Aki el majd küldök linket, hogyha valaki nem tudná, hogy hol van. Tök jó egymás ellen fifázni, Dani. Bár ugye most 23-mal játszunk,
This is nincs great benne még news a, indeed. If Ranrock's goblins a and dark Game wizards are Pass-ban after you, sajnos. they want what A we found in that 22, de vault. most a 23-at is így be lehet szerezni nagyon olcsón. Azt You toljuk said you most a discovered többiekkel something in majd. it. Yes, yes. Tök vicces egymással discovered játszik. an Bár ezt lehet, hogy inscription. Goa'uld meg When Botaster I read máshogy it látja. aloud, Nem this tudom, hogy a map többiek, de Clever enchantment. én minden It's meccset a map of élveztem, és így tök jó Hogwarts, to volt be egymással sure. játszani. But I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me A anything, professzor Fid it's egyébként that the gyanús. path we're on is Nekem terribly valamiért dangerous. gyanús. I'd like you to Emberünk. work with Professor Hackett a bit before we continue. Ja, jövő héten But jön sir, ki. how dangerous a- could the library be? Azt hiszem jövő héten. Perhaps we're only after a book. Perhaps we are Jön only ki after a book, a but Dead we should be Cells-hez prepared egy for anything. új Once you've DLC, honed azt your lehet, hogy defensive fogom magic játszani further, come and see streamben. me. Legalább egy órát, kettőt. I'll let Professor Hackett know to expect you. Mert nagyon szerettem a Castlevania-t, és egy Castlevania-s DLC lesz a játékban. Hát már beszereztem, így elővásároltam, úgyhogy az mondjuk Nintendo Switch-en fogom játszani, úgyhogy egy picit lassabb lesz itt-ott, ammot. De semmi probléma, mert ezért jól fut rajta. Lesznek klasszikus Castlevania-s fegyverek, benne lesz Belmont volt, ugye? Meg Alucard, csomó Castlevania-s pálya, mert minden nagyon, Revelio. nagyon jónak tűnik az a DLC. I believe we have some matters to discuss. Úgyhogy a Castlevania az nagyon nagy best. Nagyon szeretem SNES-en a Castlevania-t, nem tudom I'm hány here száz about the órám new volt spell you benne wanted to teach me, gyerekként. Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing Just your nagyon- defensive nagyon magic oda voltam. assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who Tényleg would lesz wish to do milyen us harm. helyiségi fotózatom, hogy felszert hárdon vagyok. Vagy itt. versatile. Quite. A másik karakteremmel But csak before we get normálon started, játszok, I'd like you to complete a few tasks. de néha You ott may be is surprised by some of them. nehézkes. Bár nagyon sokszor nagyon Astonishing how könnyű. much students don't think their professors Majd kiderül, know. mennyire bírom a When you're hárdon. finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Nem tudom, mi történt, valamit félrenyeltem. You know where to find me once you've finished. Na, ez biztos Seems nehéz crossed lesz. wands isn't as secret as it's believed to be. Ez a Crossed Wands dueles hülyeség. Az elején volt 3 kör, és így utána nem nagyon volt erről szó, meg így melléküldetés. De lehet, hogy csak azért, mert túl sokat gyors utazgattam, és emiatt nem volt többször összeakasztva a bajszom, vagy nem is tudom, hogy mondjam, hogy... Tehát, hogy emiatt nem volt többször ilyen mellékküldetés, meg küldetés. Revelio. Look at your hair, your complexion, whatever it is they're all. Nem volt valami gyűjthető cucc, vannak. Mindegy. Vagy már összegyűjtöttem. I think so. We shall see who shows up. Hello, Lucan. May I? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now?
Persze. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Miért visszat az orrom is? Accio. Oké. That's it! Levioso. Nicely done! Levioso. That was Au. something. Next time, perhaps. Levioso. Accio. Maga elsőre ment. Good one. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses Bocsánat, during ölgésed. practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Hello, Lucan. Why, yes it is. I've got a great match lined up. Na nézzük csak már a Ready for következőt. another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Na nézzük csak. Apologies in advance. Na nézzük csak, nézzük csak. Accio. Potato. Levioso! Stupid one. Like a winner! Jaj, mi történt? Megnyomtam véletlenül a gombot. Levioso! Stupid one. Lumos. Jaj. Original momentum! Levioso. Potato. Stupid one. Levioso! There goes my wager. Potato! Accio. Levioso! I'm the one! Levioso. Stupid one. You're better than that. Accio. Potato. Stupid one. Accio. Ouch. Far away now. Expelliarmus! Potato! Levioso. Stupid one. Jó, mert viszont egy ilyen születít. Potato. Egymáson állnak, nem tudom, hogy Stupid one. mi beér a varázslatom. De így könnyű lesz, hogyha... Pont így csináljuk. És miért nézzük, hogy milyen nehézségfokozaton? Szerintem nem ünk hárdon. Bravo! Vagy csak I ennyit gave it my fejlődtem az elmúlt You napokban. did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Szia Tibor. Nézzük csak. Settings. Mi ez egy Tibor minden rendben? Hárdan vagyunk pedig. Van story játékmód, mert hogy nehézségi fokozat. Sorba álltak az autón, Fincus? Vince? Vincus?
Cheese. Cheese. Na. Azt elhiszem. Azt elhiszem, hogy hullafáradt vagy ilyenkor. Hát nagyjából jól van. Néha még így érzem, hogy az nem az igazi. Mert hogyha így nagyon tologatom a babakocsit vagy hasonlók. Ami jobbnak érződik már, mint ami volt, az biztos, de ez még messze van a tökéletestől. A lábam most megint fáj, de néha jobban, néha kevésbé jobban, de fáj. Az nem múlt el. Sajnos. Az kellemetlen, mert még mindig egy picit ilyen zsibbadós érzés, hogyha így hozzányúlok, úgyhogy nem tudom, mikor fog ez megjavulni. De hát, hogy ez egy eléggé lassú folyamat. De már legalább nem bicegek. Ugye cserébe nem tudom, hogy próbálok sétálni, de valószínűleg még minden természetes módon sétálok. Úgyhogy feszül a másik vádlim is, meg hasonlók. Ez ilyen sajnos. De hát ott írták is egyébként, hogy a gyógytornánál meg hasonlóknál, hogy az első dolog, hogy megtanítsák az embert a helyes állásra, ülésre, meg járásra. Mert ugye ezért leszoktassák arról a járásról, amit akkor vesz fel az ember, akkor fáj valamilyen, és úgy sétálgat. Gyere már ki, hát. I trust Mr. Brattleby was able to help you and that you found success in your... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate. Most is egy picit fájt a hátam, most megindítottam a ülő alkalmatosságot, mert egy kicsit feljebb ültem. Próbálok minél egyenesebb háttal ülni, mert minden, de hát egy picit feljebb kell majd emelnem ülni egy picit a monitort is. Mert talán nem kell elég magasan. De csak kilógok a képből, így annyira magasan ülök. Good work. Fura látni egyébként, nekem a másik karakterem a Kedavra hiányzik már. Azt tudom, hogy meg lesz-e. Most azt tudom, hogy volt ebben olyan beszélgetés, amikor véletlenül másra nyomtam. Szia Kenderen, szia. De remélhetőleg ott meg tudom valami, mert ezen a karakteren viszont nem akarom megtanulni. Incendio! Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Jól van. New questet kaptam. Be is? Lett kattintva? Be, gondolom. Mi ez egy tenderem mindenemben? Adtam valami mellékküldetés. I wonder if you might be able to help me with a small, project. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. Trollokkal, meg sárkányokkal. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hackett's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Kikapcsoltam, mert
belenyúlt olyan dolgokba, amiben nem kellett volna neki. Well, they seem innocent, but their tongues can be most A disturbing. OBS-nél voltak Exactly. problémák, amit okozott I főleg wish így more of a our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskins to be, hangeszközöknél. I'm beginning to get a Mert- reputation as a coward. Some have even taken to calling Amikor én me ugye ide ülök a Puffskin fejhallgatómhoz, Donkey. látom, hogy milyen hangerőre állítom a Windows, mert itt a Windows-t állítanám. De ebbe is belenyúlt, és akkor I'm sorry to hear that. így Words can nem be láttam, cruel. hogy milyen Thank hangerőre you. állítottam a Poppy keeps fejhallgatómat, offering to help me in ami overcoming my engem fear, zavart. but I'm too afraid to take her up on it. Lehalkulni Anyway, lehalkult, to make matters azon nem volt worse, probléma, I csak mindig stupidly 100%-on blurted volt a out that I Windows, must be braver és than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. oké, hogy The hallottam, hidden meg hasonlók, herbology hogy corridor. halkabb, Yes. meg minden, de Rumor has it szeretem that the betenni pontosan herbology ugyanarra a professor hangerőre a before Professor Garlick fejhallgatót. kept dangerous plants there. Ha például It's egymással supposedly játszunk, so overrun now that no one dares Nem enter tud it beállítgatom. anymore. I was hoping you could go there and bring Egy back filmet jól evidence halljak that I could például. use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be nem forever in volt your olyan debt. hang. Nem tudj, a 100 az persze hangos, de például egy Disney Plus, vagy egy Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Sky Showtime-ot, hogyha hallgat, néztem valamit, sorozatot, vagy bármi, oda 60-as, 70-es hangerőig föl lehetett húzni a dolgokat, és akkor volt jó, mert egyébként nagyon halkak. Szóval az olyan, hogy oké, hogy felhangosítottad, de mint egy játékban 25% környékén, 24%-on tartom a Windows-t. De nekem a játékban is le van húzva a hangerő általában. De viszket az órom már megint. 11-21 az 10, 2 az 8, akkor a 8 lábba vagy spókot kell keresnem az elsőben. A másik mert 17-ből 9. Ból... Az melyik? 1, 2, 3, 4, 5. És a 3-as, akkor az a hidra lesz. Revelio. Ó, mit is számoltam ki vajon? Ezt? Elfelejtettem, hogy mi volt az előbb, másfelé figyeltem. Az volt jó. Ugye emlékeztem, hogy 3-as volt. Lesz. Revelio. Mindent kiszedtünk. I really Incendio. Incendio. Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that. And now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight.
That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. Eladál, I szia, collect szia. the books and remove the charm Hogy myself. tetszett a Valhalla? Except this isn't the first time Na jó, one of my láttam, akkor charms azt has játszottad threatened ma. a piece of the library. Maci hát Our gyógyulóban meat van. told Madame Scribner they A were hátam my is, a books lábam is, flying vagy a around. lábam is So fájt, she said mert that if I caused her becsípődött any ide more is. trouble, És she'd a write to my lábamra parents. zsibbadás, So meg you could fájdalmak get them vannak, for úgyhogy me. There are only mindkettő 5. javul. She won't be suspicious of Napról a napra new egyre jobb. student looking around. I suppose I could help. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. I'm going to have to use Accio to get to those Ó, books. tehát igen. Got it. Only 4 more to go. Ugye most valami megint kijött hozzá, amit már nem játszottam végig, vagy nem most. Úgyhogy, hogy én is végig akarom tolni a maradék részét, és akkor végre letöröltem azt a 145 gigát, vagy amennyit foglal. De benne van rakatidő, rengeteg időt elfoglal az a játék. Nem is tudom mennyi, én nem tudom hány órán van benne, és én egyszer játszottam. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. De a Star Wars játékot én nem is érdekel, mert hogyha a Fallen Orderre gondolsz, így... Kicsit sajnáltam, hogy elhalasztottad, de inkább halasszák el, mint szar legyen a játék. Én nekem azt kéne befejeznem újra, mert elkezdtem már újra végigjátszani. Már egész jól haladtam vele, csak That's hogy the van last hátra book. belőle. Now to take them back to Cressida. Lumos. Úgyhogy én én még csak egyszer megjelenés után az első streamjeim egyébként annó azok mi az? A Rainbow Siege-ek voltak esténként, néhány PUBG, és hát ugye a Jedi volt megjelenéskor, azt végig játszottam egy pár nap alatt. Akkor még tudtam hosszadalmasan streamelni. Igen, mert ugye én nem itt kezdtem Twitch-en. Úgyhogy az még a Microsoft saját stream platformján volt, amikor játszottam be rajta. De vicces volt, mert lenyomtam úgy streamet, hogy például nem volt hangra a streamen, mert volt Windows frissítés, és az OBS-be elment a hang. Including your diary. Úgyhogy What 2 a órányi relief. néma Thank you. I'll felvételem happily van. take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any Persze, charms in the tehát ti library nem. again Nem, anytime értem, hogy vannak, soon. akik ugye Now, to work out where profi I szinten went próbál, wrong, de itthon a perhaps I should legtöbben start brushing csak up on így my toljuk. Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Rebellion. Mert azért nagyon kevés ember van, aki így Isten igazából itthon azt mondhatjuk rá, hogy full állásban tolja. Sajnos vagy nem sajnos, ugye? Volt egy sálam és nem volt rajtam. Ez nem nagyon számít, ezt fölrakok, hogy legalább jó rondák legyünk. Ez a sár nem is rossz ehhez a palásthoz. Persze elfejtettem questet beállítani, pedig azért jöttem be. Questek?
Cuki, köszönöm szépen. Abra, nem hagyma a kebabra. Úgy. Köszönöm szépen a 30. hónapot, így második fokozattal. Köszönöm szépen, Cuki. Végigjátszottad a játékot? Végül. Okay. Revelio. A 36. hónap, milyen azért sok idő már is. Milyen szép kerek van. Nem. Incendio. Hozzáértem egyébként a triggerhez, nem tudom, miért érzékeny a trigger ebben a játékban. Igen, medve van, és újra ismét. Hopp, van ott valami. Olyan régi szép idők, amikor ilyen pár dolgot megcsinált az ember, és már szintet lépett. Tuti, majd jelentkezzél te is FIFA-ra, mert mindenki más is, aki ugye szeretne fifázni jönni. Rajta hagyjam ezt a nagyon csúnya kalapot. Úgy néz ki, mint öreg anyám. Hagyjuk rajta. Rendben, de... Neked meg kitartást. Hát a hátam az... Köszönjük szépen, még érződik, hogy problémák voltak, hogyha egy picit nyújtok, vagy bármi rajta. De majd gondolom helyre jön. Puszi patidál. Gondolom, hogy helyre jön egy pár hét, hónap után még pluszban. Hát írták a neten is, mert így mondtak mindenki is egyébként, hogy ezek ilyen jó gyorsan gyógyuló dolgok, ilyen 6-7-8 hetek simán vannak. Napról napra egyre jobb, a lábam még érződik, hogy fáj, meg hasonló, szívás. De már tudok sétálni. Igaz, nem kellemes, hosszadalmasan sétálni, de tudok sétálni. Tehát le is nyomtam egy olyan 3800 lépés, vagy mennyit. Nem tudja, egy húzamban kb. És az kellemes volt. Utána azért így elfáradtam estére. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Revelio. Azért belesétáltam, tudod, hogy miért is ne. Lumos. Csak kicsit fáj, hogyha bele megcsíp. Incendio. Casual, uniform. Imádom még ezt az időszakot, amikor mindent, amit találok, egyből fejlesztés, mert semmi nem... Semmit nincsen. Igen. Lumos. Talán megmaradok. Na jó, valószínűleg megmaradok. Incendio. Menjél már. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Lumos. Komoly. Incendio. Lumos. Incendio. Lumos. Incendio. Az nem volt kérdéses, hogy megmaradok el, vagy nem. Az volt a kérdéses, hogy ennek mennyire fog fájni, vagy mi az, mennyi ideig fog fájni. De most jó sokáig. De majd szerintem a Emery után majd bejelentkezek. Lumos. Incendio. Gyógytornára vagy valami. Lumos. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. És bekapná a karakteremet. Revelio.
Lumos. Lumos. Revelio. Nincs itt semmi. Mehetünk ki. Vagy ezek azok a mellékküldetések, amik nem tartanak 3-4 óráig. Be kell járni mindent is hozzájuk. Oké, hidden herbology, az nem kell nekem. Cserébe lelegeljük az összes növényt innen a... Mi az? Zöldházbú, üvegházbú. Kalapkabát. Majdnem jó helyre mentem. Na, nyugi van, srác. Your dear slots are full. Utálom ezt a küldetést, vagy mi az üzenetet. Nem szeretem ezeket a kalapokat, meg hasonlókat használni, nem tudom. Csípem. Valahol van valami zöld item, amit be tudok törni. 60-ért. Van. Még nem játszottam végig elsőre. A vége felé járok a történetnek. Ugye ezzel a karakterrel kezdtem, aztán mivel lerobbantam, hát nem bírtam ki, hogy ne játszak vele, úgyhogy indítottam egy második karaktert. Azt egy darabig tableten toltam, de az nem volt kényelmes, úgyhogy utána csak akkor álltam nekem, amikor le tudtam már ülni ide a gép elé. Hát, hogy is ne igazából nekiállni. Mert hát muszáj voltam játszani rajta. Te is tudod jól, hogy muszáj vagy rajta játszani, mert jó játék. Jó játék és Harry Potteres játék. Ez a kettő így együtt egyszerűen felbecsülhetetlen, hogy egy jó Harry Potteres játék. Viszont nem voltak rosszak a régi Harry Potteres játékos, ezeket nem annyira rontották el szerintem. Soha. Tierlumrin. Vagy is az emlékeimben úgy él, hogy ezek jók voltak régen is. Lumrin, köszönöm szépen a 9. hónapot. Nagyon kedves vagy. Tudod jól, hogy nem kellett volna. Az volt a kérdésem egyébként, hogy kimaxoltad-e már. Have you found anything to, Hello, Duncan. I have the proof you wanted. 29-es vagyok egyébként, ugye még nem vagyok 30-as, éppen hogy nem vagyok 30-as. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Émi, köszönöm szépen a raidet, üdvözlethetettem mindenkinek. Sziasztok, sziasztok. Sziasztok. Of course. I hope this helps you prove yourself. Simszeztél? This is sure to put an end to Pusk and Duncan for good when I show everyone in the common room tonight. This will show everyone how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. Üdvözlet, szia. I know I will. Már jobban vagyok, köszönöm szépen. Még nem tökéletesen, nagyon nem tökéletesen, de napról napra egyre jobb. Hogwarts volt utána. Akkor a szokásos program, ami mostan semmit. Csak lurkben vagyok sajnos, de nagyon sokat vagyok lurkben. Mostan sem nálad, úgyhogy kb. Folyamatosan ott vagyok a napközben. Revelio. És hogy jársz a Hogwarts-al? Nincs semmit. Bármikor. A Kenát nekem is folytatnom kéne. Az mostanság lemaradt, mert ki akartam maxolni a Ragnarököt, aztán utána ugye Hogwartozni is kezdtem. Úgyhogy mindig volt valami. Kérdelezik, köszönjük szépen a follow-ot, üdvözlehelletem neked is, szia! Már 30 órát benne van, az azért szép. Hello there. Az azért nagyon szép. Hello, were you calling me? I was, yes. Nekem annyi nincs még Thought benne. you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a egy treasure órán van map to benne, be azt hiszem. precise.
Slight respite from battling the odd troll, I A should másik think. karakteremben. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her Mert puff ez skein. a I found megjelenés two napján maps játszottam lying ezzel a about, karakterrel both leading utoljára. to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Nagyon jó lett ez a Hogwarts játék. fascinates me. Mondom You nekem, can keep nekem whatever ilyen treasure lies at 7 the és end of feles your map. 8, de az I'll nálam, be satisfied just az knowing nálam where átlag it feletti, leads. ugye? Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Persze egy pontszámot simán hozzá lehet adni ehhez az egészhez a... Ez kint van a Transfiguration-ben. Pont ott jöttem el mellette. Szóval az, hogy a Harry Potter világában játszódik, ugye, az simán hozzáad a játékhoz egy pontszámot. Ami azért tök jó, mert... Ah, a rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Mert a hangulat az sokat számít bármelyik játéknál. Sose találok oda egyébként, hogyha így megyek. Miért így megyek? Ezt a mappot viszont nem tudom megszokni. Az ott a udvar, nem? Beltover Courtyard. Az lesz az. Na mindegy, kiderül. Oda transportálunk. Nem ez lesz az. Mindig eltévedek a kastélyban. Itt lesz az. Ez lehet nekem jobb is, mert azt láttam, hogy mögötte van az ajtó. Ugye itt az a second landmark. Itt van. There's the fountain. I'm getting closer. Mögötte mutatott egy ajtót, és mondta, hogy képet kell keresnem. Revelio. Vajon látni fogjuk ezen? This stairwell looks promising. Azt majd megnézzük utána. This looks like the portrait from the map. And where's the treasure? There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Ja, ezt darabig használtam. Szerintem ez tök jól néz ki. A karakterem az egy 29-es szint a másik Március, szóval azzal se tartok annyi. Hát, hogy teljesen a vége felé. Ez vajon merre van? Ebben az épületben van erre felé? A kék... Mi az? Nem hiszem, hogy ennyire le kéne jönnöm. Revelio. Valami oroszlános tucat kellett volna keresnem, de ez a kék... Itt tartottam, hogy mindjárt eszembe. Mindegy. A szőnyeg megvan. Szóval a kék szőnyeg az így stimmelt szerintem, de nem láttam ott azt az oroszlános tucat, lehet, hogy ezen az ajtón kell átmenni. Revelio. Nincs mindent fel kell fedezni, mert ez muszáj. Na jó, azt nem fogom megtalálni most. Jó.
De már ugrálgatok egyébként itt a izében a mappon, mert nagyon sok helyre lehet rohangálgatni a folyósókon. Mondom, mert ismerem, mert ez is tévedett fél percenként, úgyhogy... Find anything yet? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Napokban Glad néztem I egy videót, enlisted van you to egy join me. csávó. Szia, Mikey. On to the next Mickey. Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might Köszi yield anything szépen. interesting. De játszottál vele? It was Hephaestus Gore. Szóval azt akartam mondani, hogy volt a napokban egy videó. Van egy csávó, akit szoktam nézni. Billentyűs a srác, zongorista, és csomó zeneelméleti videója van, meg zeneelemzős videója van. És a Hogwartshoz is csinált egyet, és mondta, hogy tök jól beleszőtték a régi dallamokat ezekben az új dallamokban, mint hogyha az újak ugye ennek lennének a nem tudom, továbbfejlesztő, tovább lépése tehát a dallamoknak. És tényleg hallgattam, ugye, ahogy mondta, vagy így mutatta, és így tényleg tök jól kijöttek ezek a dolgok. Hogy tényleg nagyon durván olyan volt az egész, mint hogyha bele volt a szőve a témák, a tematikák. És tényleg iszonyatosan okosan lett megcsinálva a zenei része. Tényleg még mindig nincsen helyem. Hülye vagyok. Meg kell menni eladni a dolgaimat. Hát ezt pedig előre lehetett tudni, nem lesz scope, bár hát hogy előre mondták, hogy nem lesz scope a játék sajnos. Vagy nem lesz benne multiplayer. PC-re megcsinálták a modderek egyébként, hogy lehessen benne multizni, de én ezt így tudtam, hogy nem lesz benne co-op. Mondjuk azt, hogy kárba, azt is mondhatjuk, hogy nem annyira, nem hogy kárnak kár, de igazándiból annyira nem zavar. Na. De erre reklémelni tudtátok. Bár én végig játszanám a helyetekben. Így, vagy így ennek ellenére is. Egyik ültök játék, a másik vagy nézni, vagy nem tudom, vagy bármi, hogyha már úgyis közösen akarjátok, mert viszont nagyon jó jött a játék. Miért logged? Kinél tudom eladni a cuccokat most gyorsban. Hello there. Rebellion. Hello there. To look at here. Accio. Majdnem jót nyomulok. Let's look at what we have, shall we? A pleasure doing business with you. Hát ahogy érztek, persze.
Nothing like finding just the right thing, is there? Ezt majd csinálni fog később. Nem, tényleg egyébként a Cuki is megmondta, hogy ő, Cuki nem is tudom, 9 pontosat mondtad volna, Cuki? Én beszéltem át azért 8,5-re vagy 8 pontra őt, mert hogy azért nem tökéletes. A tökéletes azért egy picit messzebb van, de a tökéletes ez azért elég közel van, mármint tényleg nagyon jó lett a játék. Hozza a hangulatot, hoz mindent. A harcrendszere szerintem zseniális. Bár én imádtam a alkalmi játékoknak is a harcrendszerét, és az teljesen ugyanaz a harcrendszer, úgyhogy az tökéletesen hozza. Szóval nem tudom felszólni, ez küldetést kell eloldani, mindegy. Ah, there you are. De mondom, hogy az már félig a második végigjátszásomban, minden egyszerűen eljátszottam, csak másik karakterrel vagyok. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, és aztán majd mire másik kettőt is indítok, mert kíváncsiak, hogy mik a különbségek, mert egy-két küldetés van csak, amiben különböznek. Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. Pontszámhoz ment, hogy a maximális achievement. 5 minutes. Minden is hívják az achievementeket? Mindegy. Tehát az achievement gyűjtéshez el kell jutni egy bizonyos szintig a sztoriban minden 4 házzal. But Professor, we have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Jó estét, Happy, szia. A Ragnarököt én már kiplatináztam, teljesen végigjátszottam. Most azért várom a New Game Plus majd, hogy mit adtak hozzá, és hogy megérje majd végigjátszanom. De újra. De most előre majd azért akarom végigjátszani az első részt majd újra. Az még nincs kiplatinázva, így. Még hátra van ott pár dolog. De ott már elkezdtem az új játék pluszt, úgyhogy Sebastian, there you are. I was hoping to see you. Fejezni. I was in the 3 broomsticks after patrol attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now. You will have to tell me what's going on at some point. Hol jársz a Ragnarökkel? Why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. Nem, mert jó a játék. De a hangulat egy kicsit hozzáad nekem pluszban. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Sebastian. Ringat a víz. Ringat a víz. Ja, az nem ez a Sebastian. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Meg ahogy így mozog a kamera, schwenkel, meg hasonlók. Itt bevágja egyik arc, másik arc, egyik arc, másik arc, néha egy kicsit más szögből, de... Szóval
azért az jóval komplexebb volt. A kamerák mozgása sokkal filmszerűbb volt. Szerintem sok játék eltanulhatná, mert az egy, nem tudom, hogy mondjam, de szerintem az egy borzalmasan sokat ad hozzá a játékhoz. Az sztori élvezetézem, amikor az átvezetők nagyon szépen vannak filmezve. A polibosziból? Fordulj már meg! A poliboszi. Ó, persze, hogy lokkol van az az ár, érted? Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Azt mondod, hogy nagyon dicsérve volt mostanságra a Shiro által nekem. Shirónál nagyon adta a játék. Én föltelepítettem már, de még nem próbáltam ki. Majd szerintem holnap vagy hétvégén. Akkor elmondom, hogy mi a... Vasárnap már el tudom mondani, hogy mi a véleményem a játékról. You distract, I get the key. Understood? I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Miért? Mivel idősített fel? Na, merre vagy, Sebastian? Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. De mindig ideges. Better not. The library is no Ó, place for észrevesz az öreg lány. at once. Hogy lehet így elvonni a figyelmét, hogy arra felé kell eljönnöm? Miért nem olyan felre húzta el, amerre tudtam volna menni? Az jó volt, hozzáértem azért a triggerhez. Akkor nincs az a bajom. A Super Mario-n nőttem fel. Én szeretem azért a platformer játékokat, de persze, hogyha valami nem úgy van megcsinálva, hogy tökéletes legyen az ugra-bugra rész, de próbál platformer lenni, az azért idegesítő. Ugráljon az akinek. Na. Szóval, hogy ha jól van megcsinálva, akkor nem probléma. How to find that book. Revelio. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Hát nincs, néztem így a videókat róla. Jónak tűnik, de annyira nem jó, mint ahogy szerintem így beállítják, vagy nem tudom.
Na, lássál meg. Must we encounter students at all hours of the day and night? Nem tudom, miért viszlet ennyire az orrom. De szerintem annyi a dolog lényege, hogy nagyon ki vannak éhezve az emberek. Egy jó kis BioShock-os játékra, ugye, mert a BioShock azért eléggé jó játék trilógia, és hát nem sok olyan hangulatú játék jött ki, mint a BioShock, főleg mostanság. Az emberek egyből lecsaptak rá, mert BioShock, olyan, mint a BioShock. Tehát nem is mindenki ezt emeltek ki, olyan, mint a BioShock, tudod. És hogyha már mindenki tényleg ezt emeli ki, mindenki azt várja tőle, hogy akkor ez egy olyan jó lesz, mint a BioShock, tehát... Did I hear something? Mi off? You'd be wise to get out of here. It's not safe for young mortals. Azzal érdemes. Mert nagyon olcsón le tudsz rájuk csapni. És szerintem borzalmasan jó lett a sztoriban is, meg a játék élményben is. És már végig kéne játszanom. Újra. Mert szokásom az, hogy több... Voltak... Ugye nagyon sok játékot kezdek el játszani, és nem fejezek be sok játékot időben. Mire belekezdek egy következőbe. Mivel belekezdek a következőbe, így elfelejtődik a másik, és közben meg platformot váltottam. Nem egyszer. És ezért volt az, hogy valamivel játszottam, elkezdtem, tök jól haladtam, és amikor platformot váltottam, utána már nem folytattam a dolgot, mert hát a platformváltás után újra el kellett volna kezdenem a játékot. És beszereztem, hogy újra kezdem a játékot, mert nem lehetett átvinni a mentéseket. Így meg... Nehezen kezd újra a játékot az ember a nulláról. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. Most már elmében jó lett a Fallout 70, de nekem a Falloutokból még mindig az 1-2-ből a Tactics a kedvencem. És a Tacticsot nagyon sokan nem szerették. Én nagyon szerettem a Tacticsot is. De nekem még mindig ugye ez a RPG vagy szerepjáték a Tactics, úgyhogy... Secrets of the darkest arts. Lehet, hogy emiatt van az. Hát lesz. Ó, majd vissza kell ide jönnöm, itt van egy ilyen. A Fallout 76-ot én nem nagyon játszottam. Sőt. De Tibort kell megkérdezni, hogy mennyire jó még, vagy nem, mert rengeteget játszott rajta. A második legidegesítőbb szellem ebben a játékban eddig, amit eljutottam. Naughty, you'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Sebastian. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor.
Reparo. Reparo. Revelio. Már akkor is nyomtadom egyébként a Revelio, akkor olyan helyeken megyek át, amit már ezerszer, ahol ezerszer voltam. Ó, ez egy kicsi szintű vagyok. That's it. Jaj, de köhétselek. Egész nap nem csináltam. Revelio. Where might this lead? Revelio. Not surprising. Guards at the ready. Incendio. Majdnem jó volt. Accio. Levioso. Na, pedig nyomtam már a gombot. Protego. Ugyan egyébként ugyanaz megy, mint Kodban. Benyomtam! Accio. Incendio. Jaj, mit kapsz? Úristen, hát. Belátott a saját fegyverek. Accio. Incendio. Előfordul, haver. Revelio. Accio. Incendio. Oh. No. Na, van még valaki? Na? Hogy is volt itt? Hogy kéne oda átmennem? Accio. Revelio. Aha. Oda hogy megyek át? Én vagyok ennyire hülye, vagy én vagyok ennyire hülye? Na? Nem, ez simán ez. Revelio. Tudom, itt már, hogy leesek, akkor leesek.
Igen. Ez mi volt ez a hang? Ó, ez volt ez a hang. Nem van érzésem, hogy ezt alapból én nem vettem ki. Amikor itt jártam legutóbb. De hát ugye attól, hogy a láda az olyan, attól, hogy lehet benne sok más dolog, ami nekem nem volt fontos, hogy a szodat se. Revelio. This must be the way forward, but to where? A Viking streames, ez volt az a videó, TikTok videó. Azt hiszem, igen. Csávó vikingnek volt öltözve, így beállt ide, megnyomta ezt a gombot. Az arra hátrafordult, és itt fölsikított egyébként, akkor elkezdett eltűnni mögül a híd. De ilyen nőiesen, ahogy én meg csak szoktam kodozás közben, tudjátok. Ismeritek. Csak ilyen videóm van, kb. Fent, amikor megijedek valamitől, hogy sikítok, mint valami. Nem is tudom. Accio. Incendio. Potato. Stupefy. Jaj, nem akartam azt ráküldeni. Hát, hogy... Accio. Jaj, nem jó. Hátam előtt is volt egy. Potato. Incendio. Hallottam, hogy ügyük az egyik. Reparo. Na, Ron. Incendio. Potato. Stupefy. Levioso. Igen, az ősi isteneket, hogy... Revelio. De szátküldtem egyébként, vagy kiraktam valahova? Mindegy. De bagyós az a sál, mit akarsz? Nem is olyan szakadt az a sál. Nekem csak izén van egyébként. Griffendéles sálam van otthon. Mert hogy otthon alatt osztatom, hogy anyuéknál, a régi szobámban van. Eltárolva. Mekkora varázslatok vannak, meg mekkora teremtés, meg minden, aztán közben meg mindenki úgy viseltetik, mint valami rossz idióta ember, hogy mennyi mindent tudnak teremteni, meg hasonlót, azt közben lop, meg mindenki gonosz tevőbe a világban kb. De nem is ami lejött, hogy mennyit játszottam be ezzel a játékkal, hogy itt mindenki vagy az poacher, ami ugye ezt kell fordítani. Nem emlékszem, hogy magyar szóra jelzésre. Állatokat fornak be illegálisan, orvadászok. You wanted to see me?
Headmistress Fitzgerald. Mindenki Professor Rackham. rosszban töri a fejét. Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. Úgy, becserkészi a vadat. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago Hogwarts when you Legacy visited your Speckó kiadásos PS5-ös kontrollert. Thank you enough for what De you valami did. mindig furcsán zörög a kontrolleremben. And yes, I did see swirls of magic everywhere Lehetett that volna day. azért My kicsit father insists it was my imagination running felturbózottabb, wild. mint amilyen lett. It was certainly real. De erre volt valami Speckó kiadás, mert nem ilyen First of all, speciális kiadások Professor Rackham kontrollerben. can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. Most nem nekem van, mert csak hogy így megvan, hogy rácsoda, hogy milyen az lett a... particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. De hogy így Before nem I can vettem train you meg, to mondom, wield lehetne egy such magic, speciálisabb kiadás. you must Nem sima lila first van. master all that Hogwarts Vagy egy has fehér. to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. De ugye szerintem az Xbox, mert a Microsoft sokkal előrébb, vagy nem sokkal előrébb van, de hogy sokkal jobban csinálja, ilyen speciális kiadásokból árasztja el a piacot egyébként, mert tényleg sokfajta kontrollerük van. Nekem egy egyszerű zöld van, mert hogy ez a volt a zöld van a Xbox-osból például, de volt itthon mindenféle belőle, mindenki. Sneaking in the restricted Nem azt mondom, hogy nem lett, again. ezért csak olyan... I had thought we Olyan were through ez with this speckóbb is lehetett volna. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Peeves. De kis gonosz. Revelio. Láttam egyébként, hogy van, mert láttam, hogy milyen funkciói vannak, de akkor lenne igazán nagyforma a Sony, hogyha nem azt a fajta analóg technológiát használnak benne, amit ebben is, hanem azt a vagy egy jobb fajtát, mert ebben elég hamar elkezdett driftelni nekem például, és ez az első driftelő kontrollerem, hozzá kell tenni. Egy PS5-ös kontroller volt, ami fél éve volt meg akkor, amikor elromlott. És szerintem az durván rossz arány. Persze vehetek én magamnak mágneses újfajta analóg sticket, ami kb. Soha nem fog driftelni. De szerintem azt a PS5 is már megléphetné, mert még már ez a Xbox-ét is, meg a Switch-ét is, meg a Nintendo-ét is. Szóval, hogy
hogy 200 eurós, vannak benne tök jó funkciók, mert minden, de ugyanaz az analóg stick van benne, mint ebben, és ugyanúgy el fog romlani, és ugyanúgy driftelni fog. És elmondom neked, hogy javítják a dolgokat, ami egyébként jó is, mert nem jó is. Hogy megfordják, elveszik, és akkor tessék, itt van egy új. És nem csak ezt, a PS5-öt is így javítják. Úgyhogy ha nem tudom, hogyha garanciaidőn kívül lesz javítás, akkor hogy lesz javítva a PS5 például, hogyha elromlik. De gondolom, akkor már valamit megpróbálnak javítani, de addig csak simán kicserélik. Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. Szóval bennem kéne majd we egy were after. SSD-t, mert mindig kifutok a helyből. What? That's... Wait. Bár egyébként You elég jó access the elférek. restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. Kitocsom egy In pillanatra a fact, the kamerát, book was mert below the restricted section as it appeared on nyomok the egy map. porfújást. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book De kíváncsi voltam a Witcher 3-ra is, hogy a PS5-ös update-tel, van tudja, az új Next-gen update-tel. Tetszetős egyébként. Majd azzal is játszolom kéne, de azt most egy ideje hanyagoltam. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Így jobban tetszik a kamerának az elhelyezése. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. És ha azért új Don't neglect your studies. elgató fészkemet láttad, hogy az borzalmasan szép képet csinál. But you'll want to pay attention in Nagyon szép herbology videókat and lehet vele potions. lőni. There's more to magic than Most spellcasting. dupla annyiba kerül, mint a mostani kamerám, úgyhogy legyen is jó a You've done exceptionally kameraképe. well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Challenger. Questek. Hát nem 2.0, hanem egy Pro verzió 4K-ban tud venni. Meet me in Lower Hogsfield Meg as soon as hasonlók, és possible. I iszonyatosan would like to talk to you about Rookwood and de nagyon Harlow, szép and képet it might csinált. be best to Majdnem, do so outside nem of is the azt mondom, hogy DSLR, de hogy azért azzal már lehet mindent venni. Szia Pulszi, nyomom persze. Mi a helyzet, Pulszikám? Most lassan mivel játszodat? Magadon kívül. Néha látlak Jubi nálam, amikor lörkölgetett. Mivel lörkölgetett, emiatt nem tudtam köszöngetni pluszban. Professor Fig and Weasley have asked that I teach Nincs you annyi an időm additional sajnos. defensive spell.
Please complete the assignments I have given you, and then... Nincs sajnos annyi időm, hogy folyamatosan ott lörköljek, vagy mi az írjak aktívan Jubinál. De ott szoktam lenni. És láttam, hogy néha ott vagy. Ah. Nice. Szerintem ez a Hogwarts Legacy egy olyan 7,5-es pontszám ügyileg, ami átlag feletti. Szóval szerintem kurva jó lett. Egy HD 60-es, az nem rossz egyébként. Nekem ugye egy másik van, a 4K-s van. To see me in my classroom. Vannak hibák, meg hasonló, de tényleg nagyon jó lett a játék. Szóval azért én is azt mondom, hogy jó lett a játék. Hopp, majdnem jó gombot nyomtam. Vannak benne hibák, bugok, hiányosságok, stb. Lehetne mit fejleszteni, de ahhoz képest egyébként, hogy az első nagyobb játéka a készítőknek, meg hasonló, szerintem tök jó lett ez a játék. Kicsit ugyanúgy nem működik egyébként, ugyanazok a problémái vannak a Capture Cardomnak, mint előtte, szóval vagy valami a PC-ben nem tetszik neki, nem tudom egyébként, hogy mi nem tetszett neki, mert emberben nem kéne ilyennel problémáznia, vagy tényleg az a probléma, hogy alapból ilyen a Capture Card, avagy a videokártyám nem tetszik neki. Elmében nem kéne beleszólni a videokártyámnak, akarom cserélni a videokártyát idén. Egy 4070 Ti-ra, akarok cserélni egy pár hónapon belül. Azt majd lehet, hogy cápival hazahozatom, vagy valami. Mert ugye hát itthoni árakhoz képest még mindig külföldön, még mindig jobbak az árak. De nem tudom tényleg, hogy mi a problémája, mert hogy nekem néha akad, de főleg a FIFA. Igen, alaplapba kellett bedugni. Direkt olyat kerestem, amit alaplapban kell, mert ugye azon kisebb a latency meg hasonlók. És a FIFA-nál nagyon látszódik, hogy laggol sokszor a kártya. Ezeknél a játékoknál egyébként tök jól elfut, nem annyira, sőt, észrevehetetlen, hogy van valami problémája. De ott valamiért a... Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. Valamiért a FIFA az nagyon... That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations azt mondok, before the dummy lands again. Mindenki túlságosan el van ragadtatva a játéktól. Hát én láttam idén már jobb játék, vagy nem idén, tavaly jobb játékot, mint ez. De tökre szeretem azt a játékot, egyszerűen folyamatosan játszanék vele egyébként, de mondom, ennek ellenére azt mondom, hogy vannak hibák meg hasonlók benne, de a hangulata, a játék maga nagyon jó. Azt nem bocsántam. Levioso. Accio. Incendio. That's it. Hát mondom, nekem tetszik. Persze, valakinek nem. Azon nincsen probléma, nem tetszett mindenki ugyanaz. Ugye hát így vagyunk mi is a Rubival, hogy... Komoly. De a Rubi is ugye ott van, hogy mennyire utálja már a kódot. Milyen szíve joga. Elismerem, hogy borzalmas hibák vannak benne, és foglalkozni kéne vele.
De én például azt nagyon élvezem. Én meg ennél a PUBG-vel vagyok így, hogy tökre jól meg vagyok nélküle, hogy nincsen. I'd hate to face you in a duel. Mi játszok fel? Hiányzik a társaság egyébként. A PUBG-s társaság, ez nincs mit szépíteni, mert hiányzik nekem a Rainbow Six-es társaságom is, akikkel Rainbow Six-eztünk. Sőt, a Rainbow Six maga is hiányzik, én ezt nagyon szeretem ezt a játékot. Seriously, well done. Már annyiszor beszéltünk róla, lehet, hogy majd valamit össze kéne hozni, mert Tibor is mondta, hogy kéne játszani vele. Tuki is mondta. De lassan már megvan egy egész team, akikkel lehetne játszani, csak időt kéne rátalálni, hogy mikor játszunk, és azt tartani magunkra, csak általában egy-egy után elmaradnak az emberek, és így amikor ott van, hogy meg van beszélve, hogy csütörtök, és akkor találkozunk csütörtökön az Rainbow Six-en, és így nincs ott senki csütörtök, és én egyedül, akkor az így nem vicces. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Na, rossz gombot nyomtam. Incendio. Jó, messze volt. There goes my way. Fringo. Stupefy. Descendo. Act like a winner. Torpedo. Stupefy. Give them all four. Incendio. Ja. Előre maradtam. Incendio. Mi volt? Már mit kaptam be közben? They made it. Yes, I'm ready now. Descendo. Stupefy. Stupefy. Fringo. Na. Torpedo. Levioso. Arresto, Mamuco. Incendio. Expelliarmus. Fringo. Accio. Hát én az elmúlt 3 hétben szenvedtem a hátamtól, vagy 4 hétben. Mennyi volt, srácok? Yes, 3 vagy 4 hét? Very well. Good luck out there. Mindegy, nagyon sok időben hát most nem tudom, hogy mitől, de ugye a hátam fájt, meg a lumbago is játsza, az volt felírva az orvosi papíromra. Úgyhogy majd MR-re kell mennem, hogy a probléma okozója egy jó kis... Na. Incendio. Jó kis gerincsérve, ami nem gerincsérv igazából, hanem porsztoronsérv igazából, de most sem menjünk bele. A lényeg, hogy nem jó dolog. De... Na. Hogy mennyire izé... Hogy 4-en vannak ellene. Persze. Rozromb is. No, következő. Igen, az nem lenne jobb, de lehetséges, mert hát ugye sok ülőmunka, nem olyan aktívan mocordok, benne van a pakliban.
Ugye az elmúlt pár hétben volt egy időszak, ugyan másfél hét, amikor hát se ülni, se feküdni, se állni nem volt jó. Ez jó volt. Benyeltem mindent is az első fél másodpercben. Levioso, incendio. Come on. Levioso. Accio. Stupefy. Levioso. Na! A hátam mögül ki lehet menni. És ugye van egy becsípődés is az egészben, úgyhogy az egész lábam zsibbadt, meg hasonlók. Most már csak kicsit zsibbad, meg kicsit fáj, de az elmúlt napokban is egyre jobban javul. Köszönöm szépen! Nyomok egy kis gerinctornát mostanság, meg hasonlók, úgyhogy próbálkozom rendbeszedni magamat. Hogy jó volt. Levioso. Incendio. Ez a hátam mögött van. Incendio. Ez a... Egyébként ezzel küzdöttem a legtöbbet. Az első végigjátszás alatt is. 22. Az már... Minden azért annyira nincs messze, de... Hány éves voltam? Hány éve volt az? Hányban is volt 22 éves? Már jó, vagyis én. Hát az már 14 éve. Vagy egyébként amikor nagyon sok az ellenfél, nagyon körbevesznek, akkor lenne nehezebb levédekezni ezeket a pusztokat. Ha valaki van a hátad mögött például. Ez a személy. Mindegy, egyet lett fókuszot. Jó, egy megvan. Másodikat is lefókuszoljuk. Ó, persze. Jó. Ó, persze. Nyomd el a rossz ellenfélre, érted? Senki nem kért meg arra, hogy... Na végre. Jól hangzik, mint neked is. Mondom, Lenin's tornát nyomom, az segít. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to Szóval the reméljük, hogy nem victor gerinc goes spérmér, vagy hogyha az is and so it is my great honor to nem olyan present you durva, with this simple és... yet elegant token of supreme És hát ugye a dueling gerinc tornában accomplishment. majdnem teljesen megszüntethető. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've Hát nem tesz jót definitively a crowned the tournament winner, gyerekemelgetés I mostanság suppose nekem I meg should get back hasonlók to my is. schoolwork. Volt egy csomó Wonder how dolog, my ami egy herbology picit plants így are doing. I haven't tended them in rátette egy ages. lapáttal erre a dologra.
De hát majd kiderül. Április 6-ára adtam időpontot, úgyhogy akkor elméletben elmegyek emelre, akkor kiderül, hogy mi a helyzet. Oké, azt majd meg kell csinálni, Herbology, oké. Menjünk Herbology-ra. Map. Jó. Úgyhogy az ember majd megmondja, hogy az a probléma, remélhetőleg nem komolyabb probléma okozza, nem tényleg csak annyi, hogy tényleg megoldható máshogy is, nem lesznek gondok. Továbbiakban legalábbis nagy gondok. Mondjuk elég nagy gond volt ez a pár hét, és még mindig nem, tényleg a lábam zsibbadása volt a legrémisztőbb és legfurább. De aki át tudja ezt most érezni, az Tibi. Mert hát Tibi is mostanság volt hasonló cipellőben, mint én. Tiborunk, aki elaludta magát a székben, és hát ugyanilyen jó kis dolgokkal volt otthon. Jó kis fájdalmakkal. Úgyhogy szerintem nálam most senki nem érzi át jobban a helyzetemet. Tudom, hogy másnak is van, meg másnak is fáj, de... Jó, itt nem volt semmi, tök jó, hogy följöttem. A szokásos. Majd lehet, hogy lassan majd le is tömöm a streamet, hanem még egy fél órát játszok. Mert azért ennyit egy helyben ülni nem olyan kellemes. Hogy majd mindjárt kimegyek mosdóba, mert picit megmozgatom magamat. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Vannak cosplayek, én nem néztem utána. We do look forward to growing together. De láttam olyat, hogy valaki például láthatatlanná vált. Mögyémet jó mélyebb beleszippantott így őzébe, tudod, a mikrofonba. A fenéken szippantaná a csajszit. Minél bordel, azt mondod? Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Jól hangzik. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? Tudom, egy darab cosplayes van, akit így viszonylag követek, mármint hogy szoktam megnézni a frissen kiratott képeit, és az nem csaj. Now, everyone, bármennyire is fura. Rip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Nem Nigiri? Egyébként a neve. Nem, Nigiri. Jól mondod. Nem őt egyébként. Láttam már őt is. Nem, hogy be van követve Facebookon, de... Nem tetszik egyébként a Nidri izének, igen, autó tusznak. Nem, egyébként Maulnak hívják a csávot, Maul cosplay. Szokott ilyen Witchert, meg Geraltot, meg hasonlókat. Tudom. Nem tetszett neki a szó. Tudod, az autó
Forrát az ilyen. Like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. De egy Nidri a neve, úgyhogy jól írtad. Reparo. I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll Na, be a csávó egyébként tényleg a cosplaynek a cosplay részét izéli, és nem az, hogy filmesztelenül éppen, hogy hasonlít egy kicsit a cosplayen lendő dologra, hanem tényleg a cosplaynek a cosplay részét fogja meg, de durván jól. Így úgy néz ki a képeken, meg minden, mint a ténylegről. Ha a valódi ember így néz, vagy a karakter valóságban így nézek ki tényleg. Van például Kratosza is, meg a zombis motoros játék, amit pedig én is végigjátszottam. Tök jó, hogy nem jut eszembe a címe. Pedig jó lenne belőle egy második rész is. Mindegy, csomó crossplay-t nyomott, igen, Days Gone, köszönöm. Szóval, hogy iszonyatosan elkapja most a cosplayet, mert láttam a régi cosplayeit, azok nagyon csípek és bénák voltak, de durván jókat csinál most, mert van egy profi csapat, ugye. Nem a női cosplayesek közül is néztem egy párat, amíg a cosplay volt, és nem arról volt szó, hogy minél több hús legyen kirakva, és ugye az generálja nézettség. Persze, ha nő lennék, én is azt csinálnám. Szóval én ezt mindig ki szoktam emelni, hogy... Így van. Szóval, hogy... Ugye minél több pénzt, minél kevesebb munkával szerezni, ugye az... Az, hogyha így működik, akkor így működik a mai világban, és így működik a mai világban. Csak így lehet a legjobban. Úgyhogy én is kiraknám a csöcseimet, meg a seggemet, de mint Basi, a szőrös csöcseim és seggem, az nem érdekel sok mindenkit. De lehet. Van OnlyFans-em, nincs itt rajta semmi, nem én vagyok az adminja. Tukinak kell köszönni a dolgot, mert ő hozta létre az OnlyFans-emet. Csak mondta, hogy ahhoz, hogy feltöltessen az a képeket, ehhez izé kell ID igazolás, meg hasonlók, hogy tényleg ő az, meg ilyen apróságok. Személyivel, meg hasonlók. Csak vicces. Nem tudtam, hogy ilyen dolgok kellnek OnlyFans-hez. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Leander segít these stairs nekünk. will take us there, but your lead. A Herbology class-nél. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian, and he's good. Here we are, home of the Chinese chomping cabbages. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Revelio.
Át tudok itt is menni vissza. Was that helpful reminder as to why we should always wear our dragon? I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too De igen, much arra trouble. mindenki rá volt. Don't see any bite Akadva, mert marks or mutatni, hogy missing olyan digits. tétotot töltött fel, hogy And good, megtaláltam a as you do szobáját, seem és to ott be elbújt quite izé. green fingers. Láthatatlan válva a I'm sarokban, eager és ott to see your várt az skill in ágy the soil mellett. continue to blossom. Szóval ja, láttam ilyet egy Magical rakotot. plants have so much to offer. Cosplayt viszont nem. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a Bár nem is bounteous kerestem rá. subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Most vagyok. Ne aludjatok egy negyed órát a stream előtt, mert Those hogyha mandrakes are really relishing their new ilyet pot. streamelni kezdenétek, mert iszonyatosan álmosok lesztek stream alatt. Igen, bealudtam. Picit. Egy minimálisan. Öregszem. Egy pillanat alatt képes, hogy elaludni. Régen ez nem így volt. Jaj, kiléptem a menübe. De hülye vagyok. Azért ez tud pörgős lenni. Professzor Sharp. De... vasárnap majd kod lesz. Majd kodlani fogunk a srácokkal. Az majd pörgősebb lesz. Főleg, hogy a kis szigetre megyünk, mert a kis sziget az valami borzalmasan pörgős. Akkor PUBG-zünk mindig azt hiányzik egyébként, hogy ilyen pörgősebb legyen, mert az a első... Ott elég sűrű van ugye az, hogy nem történik sok minden. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. Játékokat, a You sztori will begin játékokat this is. term by brewing a Wigan Weld potion. Ja, mind 11-en Mr. van. Takar, can you tell us why Megy this jó ideje. particular potion Volt vele might come in problémám. handy? Yes, Professor Sharp. Vagy nem tudom, hogy ezzel volt a problémám, mert volt egy... Nem tudom, egy bioszfrissítés után pár nappal később It can problémáim heal some lettek. injuries, but not all. És most nem tudom, hogy a az újbali bioszfrissítés egy újabbra, mert közben jött ki egy újabb. Vagy az SSD-nek a firmware-jének a frissítése, avagy You never know when you might need it. videokártya driver-jének a frissítése oldottam erre a gondokat, nem tudom, de azóta nem volt problémám. Szerencsére. Igen, egyébként az SSD-vel is lehetett problémám, és Samsung SSD-n van, aminél pont most mondták, hogy vannak, hogy voltak ilyen firmware hibák, ami megölték az SSD-ket. Gyorsan le is frissítettem a firmware-t, hogy talán az volt a problémás. De azóta szerencsére nem dobál ki a gép. Nem két halálozik, mert nem csinál semmi problémát. Mert volt Windows frissítés, és hogyha lehet, hogy a Windows frissítés volt a hibás. Szeretem egyébként, akkor nem tudom, hogy mi volt a problémát okozó dolog a gépben. De az biztos, hogy már öregszik a videókártyám. Vannak annál sokkal jobb kártyák. És egy 4070 Ti-t mi bele tudok rakni a gépembe. And from what I hear of your recent ez a gép egy kibír egy pár évet egy Windows 10, mi az egy 4070 Ti-ja, ugyan 2-3 simán. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. Aztán majd meglátjuk, hogy utána mire cserélünk a gépet, hogyha még élek. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more
resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew a Windows Juris 10 potion. vagy Windows I'm 11-en working vagy, on és van something valami that's certain to probléma. be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Ugye? Sharp won't even miss it. Nagyon sokan nem mernek frissíteni ugye 10-ről. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the De feather. nekem nincs annyira nagy problémám a 11-essel. Kell egyébként, hogy... Revelio. Tök jól megy. Mutatnak a játékok, nincs problémám az igazándiból vele. Ebből kifosztjuk egyébként, hogy bemehettem a irodán. Precision is key when brewing potions. Should you chop the dittany, a well-prepared ritual wizard always has a... Valami chillingel még valahol. Revelio. Itt van. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Juris potion, De and I'll tell you most when this PS5-ön van. concoction's finished. Szóval... Capture cardról megy. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. And now we add the mallow sweet, and Szia. that's odd. What's happening? Padam. Wait, it's not supposed to. Ah! TB, szia. Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. Azért egészen nem elhanyagolható. Sorry, Professor. De random jobban használja ki a DirectX-et is, nem tudom. A Windows egyébként már olyan 8-as óta nem nagyon volt problémám. Igen, nekem azok, akivel a 7-essel is voltak problémái. Mert mindenki ugye oda van érte, hogy a 7-es volt az egyik legjobb Windows. Én mindig azt mondtam, hogy nekem mindig telepakolta, teleszemelte magát egy tudom, fél év alatt, és akkor újra kellett rakni. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help Olyan a friend. sűrűn Windows nem raktam újra, mint akkor. Abban az időszakban új 7-et használtam. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, Borzalmasan sokszor kellett telepítgetnem. you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. Egyre lassabb volt, ugye, hogy föltelepítetted az első egy-két hónaphoz tökéletesen jól volt, ezt aláírom. De utána így érezhetően elkezdett lassulni minden, és ugye akkor még nem olyan voltak a hardware-ek, mint manapság. Szóval ugye az esetben sok problémát megoldott, amit mondjuk a Winchesternél azért érezhető volt, jóval érezhető volt, mint manapság. Mert most az SSD-nél, hogy elindul 10 másodpercen belül a géped úgy, hogy hideg indításból, mert nincs bekapcsolva ugye a gyors indítás funkció. És ahelyett mondjuk 11 másodperccel tölt be, az azért nem olyan nagy különbség, mint az, hogy 2 percig bútolt a gép, miután belépett a Windowsba, még utána is kerregett, karrogott, szenvedett, és akkor ilyen apróságot.
My roads are going de to reek utáltam from azt az Gary's időszakot. inspiration for the rest of term. Mennyivel fluidabb most egyébként egy számítógépet használni ilyen szempontból, csomó más szempontból, mert egyébként vannak, nem csak azt mondom visszalépése, csak érezhetően már ott járunk, hogy annyira kimaxolták így a gépeket. Hát, hogy kezdik kimaxolni a jelenlegi architektúrákat, meg ötleteket, hogy már egy a határon járatják a procikat, és mindenki a sajton, a prociból, videókártyából, mindenből, hogyha egy pici probléma akad a gépben, akkor azt nem honorálja jól. Az nice. Az mindig jól hangzik. Most nekem szerencsére van egy olyan kis funkciója is az alaplapnak, hogy tudom USB és pendrive-ról BIOS frissíteni, úgyhogy meg kell rajta nyomni egy gombot. Szóval, hogy az tök jó kis extra volt, mert kellett is használnom, amikor összeraktam a gépet, hogy a BIOS-t úgy hoztam, hogy kiraktam pendrive-ra, és úgy húztam rá egy Windows-t, vagy mi az, nem Windows, BIOS-t. Nekem gigabyte van. De most erről, amit így akarok, az egy stream szempontjából is szebb lesz a stream, mert az Nvidia igen, egy proci cserélni is jól lehet, mert bárminél egyébként, hogyha valami miatt, elszaródott valami, akkor is azért könnyebben lehet ráhúzni egy új BIOS, vagy bármi, szóval ezért ez kellemesebb. Az jól hangzik. Szóval Nvidia-ra váltanék, az Nvidia-nak van egy nagy előnye az AMD-vel szemben, és emiatt nem AMD-s lapom lesz az újban, hogy a codec, ami benne van, a stream szempontjából borzasztóan jó. Így az adott kép, amit generál, meg kódol, miközben streamelek, kevésbé is eszi a gépemet, meg szebb is, kevésbé kockásodik, meg hasonló. Úgyhogy az egy nagyon jó dolog, amit ugye nem tud a jelenlegi... Hát, hogy az jelenlegében is van egy M-Bank-es codec, de nem olyan minőségű, mint az Nvidia-nak a sajátja. De szerintem nagyon fejfel mellett vannak egyébként tudásban az Nvidia és az AMD videókártyák. Csak ilyen extra funkciókban azért az Nvidia többet tud adni. Bármint azért hozzá kell tenni, hogy jóval többért is kérnek egy kártyáért, mint mondjuk egy hasonló AMD. Ami azért egy fejfást is okozna, azért, hogy az ember azért ilyenkor elgondolkozik, hogy melyik a fontosabb. Egy minimálisan szebb kép, egy minimálisabb minimális eltérés, vagy minimális plusz szolgáltatás, vagy tényleg hasonló tudás, de sokkal olcsóbban. Na látod, akkor már ezek is ott vannak egyébként. I should investigate. De mondom, a 4070 Ti az egy ilyen... Most viszonylag jó áron van. Kaptam fizetésemelést. Ami egyrészt kellemes, úgyhogy én úgy gondolom egyébként, hogy egy ilyen 3 hónap múlva tudok venni egy új videókártyát. A muszáj volt emelniük, mert és emiben még kapok valószínűleg még egy emelés is egyébként idén, úgyhogy... Hello, Natty. How are you? Mert nagyon le van maradva a fizetésem. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock Úgy nagyon sokáig gyakogtam miatta. I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time,
but I am hoping now you might tell me why De they were looking for hozzá kell you. tenni, hogy amekkora... They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. Yes. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. Volt. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. Igen, az infláció. Akkora mértékű volt, főleg élelmiszereken. Odd, if I'm honest. Bocsánat, közben figyelem a szöveget is, ami megy a háttérben, és így nehéz beszélni. A két helyre figyel az ember, és mindkettő beszéd. I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. Infláció volt, hogy muszáj volt emelést And I kérni. will have more questions. For now, Mert it is így, safe to say that enélkül, Rookwood hogyha and nem Hallow lett volna are a emelés, threat to both of us. akkor azt To azért all még of főnöttem us. is tudtam, mert Which is why szerintem I mondtam wanted is, to hogy speak to you. hamarabb I megyek el realized bárhova something máshova. that day in Hogsmeade. Ugyanennyi You pénzért, displayed kevesebb such stresszel, courage fighting mint, that troll. vagy hasonló And pénzzel Serana mennyiségért, wasn't intimidated több one melóval. bit by Rookwood and Hallow. Több melóért, Both of you mert have inspired me to take a stand of my nem own. vagyok úr 8 órás munkaerő, Men hanem like csak 4 Rookwood and órás Hallow are munkaerő the vagyok. reason my mother and I left Matibililand. I Szóval, am not going to sit by and watch them destroy my bár new így is home. gondoltad, hogy elmegyek 8 órában programozónak, csak ahhoz, mert fejlesztenem kell a tudásomat jelenleg, mert... Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with De Ranrock, azért a dupla bér, mint amit most kapok, az azért így Rumor eléggé has it that Theophilus jól Harlow jönne. runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. Igen, az is terben van, hogy fejlesztem a tudásomat, meg hasonlós jövőre, valószínűleg már keresel egy másik She was munkahelyet. polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I Vagy overheard megbeszél a some of főnökkel, hogy Rookwood's vegyen lads át talking teljesen about a 8 órában massive ment, poaching hogy operation that Hallow is planning. I was thinking that we could dupla investigate fizetését a 8 bit, órázok try to neki. get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Hallow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Na az jó. Nálam ezt így nem nagyon szereti. Nálam azzal, hogy le tudom csúsztatni. What's going on here? Na az jól hangzik. Mondom, nekem tényleg annyi van, hogy ha úgy van, és túlóráznom kell, vagy bármi, akkor nem kapok pénzt. Mert azt nem ad. Viszont le tudom csúsztatni a túlórát, és akkor az van, hogy mondjuk egy hétig itthon vagyok utána. Hardly. I've just Ha lost my nagyon sokat business kellett and túlóráznom almost az my előző life. héten. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. Régen jó volt, mert 150%-os bér volt, és hétvégén meg 200%-os. Ranrock and his loyalists will spare no one. Szóval, hogy hétvégén dolgoztam 16 órát, az azért egy eléggé megdobta, mert az 32 órának számolták el. Well, I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals. Bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Az úgy jól hangzik. I'm sorry this happened 8 órában én is bejelentve, de 4 órában vagyunk megegyezve, szóval That is alapból very 4 kind of óráznék. you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Rendben. Nyugodtan. A sapók olyan hülyen néznek ki. Igen, a gyerek sapónak hívja, úgyhogy most már én is sapózok. Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal De Maci Singh, sapója and this is is van, my úgyhogy a potion Maci shop. sapóval jár I most can a answer any questions you have about the town. What do you have for sale?
nyomatja, hogy Maci sapú. What can I help you with today? Ilyen kötött sapka, amiből csak így az arca van kint, így a nyakán is rajta van. Már így az egész fején ugye, hogy sál helyett. És ilyen kis Maci fülei vannak rajta. Ugye repül az idő, nagyon repül az idő. Már egyébként egy jó ideje, mert tavaly november óta bölcs is. Goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. Ja, szalad az idő rendesen. Van egy achievement a PlayStation-on, hogy nem tudom, hogy az van-e PC-n, milyen achievementek vannak, vagy vannak-e PC-n achievementek, biztos, hogy vannak, mint Steam-en szoktak lenni, hogy a flippendó varázslatot, amivel lehet pörgetni, a tehenet kell megpörgetni 10-szer. Ha valaki achievementet gyűjtene és hasonló. Akkor van egy ilyen kis tippem, trükköm. Ez már a második bölcsie. Mert az első bölcsi, ahova járt, az nagyon messze volt innen. Kocsival is úgy volt, hogy majdnem egy óra volt oda-vissza nekem az út. És azt kétszer kellett megtennem ugye napjában. Szóval, hogy azért a napi másfél-két óra autókázás, vagy napi 2,5 óra tömegközlekedés és séta azért sok lett volna. De hát a környéken várólistára került, és a várólistán felszabadult hely, úgyhogy február, hogy van, január közepétől, vagy hogy már ide jár. Majdnem jókor nyomtam az akciót. Jaj, de jó, én szeretetek. Jó felé dobtam, velem. Was that your best? Much too bad. You won't get away with that. Who's that? Incendio. Accio. Ranrock will unite us. Levioso. Incendio. Persze. Accio. Na! Ma mondtam, hogy hátulról nem jön. Akkor ér. Hardon nem olyan egyszerű ez a játék. Hardon nem olyan egyszerű ez a játék. Azért normálon lehet vele haladni. Néha ott is így izzadtam egy fighton. De akkor próbáljuk egy kicsit máshogy. Looks as if there's more than one. How many of you are there? How nice of you. Arn will regret not joining us. If he doesn't come round now, he'll be made even more of an example. Any who oppose Ranrock will be eliminated. Revelio. A dueling feats-ek egyébként olyan szivatosak, néha olyan egyszerűek. Ezt is mondjuk meg lehet csinálni. Complete battle in time 1.21 simán. A stupefy-os is brand new. Stupefy.
Ez egy jó kis disturb szám. Na? Revelio. Ez a másik is? Ez a másik is. Minimapon néztem, hogy ott van mögötte egy másik. Persze, erre forduljál. És a másik irányba. Mert persze, hogy ott közeli pártál, mert pedig nem oda céloztam. Mindegy. Goblins will finally rule over wizards. Your spells glance off of me. Lehet, hogy elnyomd ez a spellt, amit már nem tudom, hogy próbálok elnyomni. That was meant for me. Rather unwise coming back this way. Not quite. Up for a bit of dying, are we? Incendio. Potato. Stupid cat. Accio. Levioso. This is sad. Accio. Incendio. That was quite something. Now, to free Arn's cards. Revelio. Egyet megcsináltam a duel cuccokból. No. Quite an enchantment. The cards are returning to Arn. Revelio. Revelio. Ezt most nem tudom megcsinálni, mert nem beszéltem még a nőcivel. Mert a tónál másfelé indultam el, mint annó. Na valami, mindegy. Mondom, hogy a pókokat. Ja, mert a dueling feat-eket kell megcsinálni. Hát igen, ott el lesz az ember egy darabig. Annyira érzékeny a jobb triggerre, hogy éppen hogy csak hozzáérek és megnyomom, és már nyomja a varázslatot. Ott mennek a cuccosok. Accio. Incendio. There's a victory that came none too soon. Ugh.
Idén egyébként, amit még várok játékok, ezen kívül, mert ezt ugye nagyon sokszor mondtam, hogy ezt nagyon várom, az új Jedi játék. Csúsztattak rajta, de majd jön. Azt mindenképpen játszani akarom, mert a Diablo 4-et akarom kijátszani, vagy játszani velem, mert sokat játszani rajta. Remélem jó lesz, majd kiderül a bétán, majd úgy utána veszem, mert ha nem lesz olyan jó, akkor sajnos ez lesz az első Diablo, amit nem veszek, mert megjelenéskor. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? Hát úgy értem, hogy a 3-at megvettem, mert kiegészítem azért egyből. Az nem volt rossz. Bármennyire másoknak nem tetszett, az ismerősi körömből. Nekem tetszett, én azt szerettem. Úgyhogy majd remélem, hogy a 4 is jó lesz. És az a mobilos Diablo az olyan volt, hogy egy darabig kipróbáltam PC-n, mert nem mobilon játszottam vele. Nem jött át. Remélhetőleg nem olyan lesz, mint az, mert akkor csúfos lesz nálam a sorsa a Diablo-nak. Akkor majd játszok Switchen a 3-mal. I have good news. I don't know what to say. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait. You know, perhaps my next piece will be a... What a nice idea, Ron. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. They must have come this way. Think! Mi is volt a gyér? Ja, az izé volt, ez. Még picit jobb, mint a másikon volt. Neki eltűnt ezeknek az idiótáknak. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be so... Enough out of you. Leave her alone. Stupid back! You're like it. Incendio! Hello. Oh, watch the light go out of your eyes. Tetszik a Rabid. Oh, de jó volt. I'm not going anywhere with you. You'll take this student over my dead body! Incendio. I regret that. Leviosa. What on earth? Revelio. I've never been accosted in such a manner. And so close to Hogwarts. Nem voltam semmi. You all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. A defensive skilljeim nem voltak annyira Ashwinders were ready to dispatch me to get to you. Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little... It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone... Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going... You're a researcher? Merlin? The very same. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around. I believe he created them as a diversion for him. I can see why you're so interested in Merlin. Well then, I'll let...
No one has yet managed to figure out how they work. I suspect that Mallowsweet. Mallowsweet? I had just arrived to test my theory when I was... You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol. The Mallowsweet is meant to be placed at the... Precisely. Would you care to do the honor? I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see De what lassú happens. ez a tutoriál. És ez a legunalmasabb része egyébként is a játéknak. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? Merlin's... this The is flames make the fire sink. I am curious about... Ez tényleg a leguncsibb része a játéknak, ezek a Merlin-es kihívások. How beautiful! Hiszem 5-öt, ha megcsináltam belőle, eddig is 90 van, mennyi van belőle. What a day! I can hardly believe it. I take it we can call... We can indeed. How does it work? I must... Are all of the trials like... Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale... You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need. My guess is that each will also require... Which you can find in Hogsmeade, should you need... I really must be off. Such... And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Beseech you for some assistance. Na nézzük, mi van itt. Hello, can I help Maci you? McFly. Oh, thank goodness. Segít Yes. mindenkinek, My akinek name is segítség kell. Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Splendid! What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from... They never They so never sorry. returned. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. It sounds dangerous. I understand. But I've cross-referenced the vessel's last alleged location. My best guess is that it's just over there. Na mehetünk. Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Minden játékban utálom az úszást. Mennyire szeretek a vízben pancsolni, meg hasonlók, annyira utálom az úszást a játékokban, nem tudom miért. Lassúnak tűnik, unalmasnak, és mész, és jó messze van a pont, amihez között, még futtározni is jobb, meg minden, meg ugrálni, meg minden, de ez tényleg csak annyira nézed, hogy úszik a karakter. De legalább azért jó sok tudtat kapok érte, úgyhogy nem feleslegesen nem úszott ki.
ahogy mondtam, nem felesleges volt, csak... I should let Grace know that I found her family astrolabe. Csak olyan hosszadalmas. Lehet, hogy itt kijutok a közelebbi részre. Úgyis volt egy pár ilyen cucc, amit föl lehet szedni. Majd nem kell eldobálnom a kavicsot, ez is unalmas. Leech juice. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. No. Hello, Grace. Oh, how incredible! Did you find... I did. It will. I can't... Thank you so much for doing this. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts... Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Mermaid mask. Nem lett semmivel se jobb, mint amin van. Nem jobb. Ez szerintem egy új küldetés. Amit nekem új, mert szerintem ez más volt a Slytherin-esként, itt más küldetés jött. De most én nem emlékszem, hogy beszéltem volna. Nickkel. Ez esik a kódba, gondolom. De amíg ezt a küldetést megcsinálom, utána én ellépek pihizni. Aztán jövő héten folytatjuk. Kedden. Aztán csütörtökön. De vasárnap ugyanúgy Warzone. De arra leszek kíváncsi, hogy most elméletben majd megyek Erdélybe, Large Zero majd áprilisban, hogy akkor hogy lesznek a dolgaim, mert hogy tudok majd ellépni. What are you up to now? Mert remélem, hogy tudok menni a Large Zero-ra, mert szeretnék, de úgy néz ki jelenleg, hogy valószínűleg család nélkül. Egyedül, ami egyébként kicsit gázos, mert hogy egy darab embert ismerek a kb. A Large Zero-ról, így előzetesben, és az ismerősöm. Aztán én meg nehézen oldodom föl tömegben, hogy vicces lesz. Amit egyelőre néztem, hogy valószínűleg a repülővel fogok menni. Úgyhogy viszonylag hamar tudok oda is menni, mert hogy nem nagyon hosszú az út, meg hasonlók, hanem eléggé gyorsan ott lehet lenni. Ami azért előny, hogy nem 8 óra autóval, meg 16 óra más tömegközlekedési eszközzel, hanem tényleg oda tud érni az ember 1 óra alatt repülővel. Plusz persze reptér transfer, de hát... You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. De olcsóbb is a repülő, és gyorsabb is. És így, hát így kényelmesebb is, úgyhogy nem tudom, hogy ez... Follow me if you will. It's not too far. Erre hogy nem jöttek rá az emlőzét, hogy... How do you know about the book? And that it's missing pages?
Word gets around amongst the ghosts. You were spotted in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. Gyere, ezzel nem így volt nekem ez a rész. Just let me finish. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. Small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. I beg your pardon. Roast beef. Rotten roast beef. That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ugh. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Jól hangzik. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Revelio. Here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining sweet aroma of rotten roast beef. A student? Never in will the understand students. What could they want? Plenty of delicious food. Found themselves a bit peckish, likely. Revelio. Like a házi magunk. It smells glorious in here. Here's some beef, but it's not rotten. I'd best keep looking. Kicsit felvettem valamit. Itt láttak a house elfek. De cukik. Ugh, there's a disgusting smell. I must be getting close. Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Welsh rabbit. Sounds lovely, but what I really need is this rot. Ah! Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. It was nice to meet you. Happy to help, and to meet you as... Már ismerjük itt Nicket. Revelio. Mi meglepő, nem? I've gained a new appreciation for breakfast. De mit csinálsz ott fent? Finky keeps all us house elves in line here in the kitchen. It's all right. She's the kind-hearted sort. Valami csipog, de hol? Revelio. Hájton. Látom. Megtaláltam, hogy mi csipog. Ah, you're back. Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind of. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. Terribly sorry.
Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who get Headless activities. Yes, you'll see. Anyway, Ezt I don't hamarabb know kérdeztem, how, mint but a member of that volna. hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage. Shall we? Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself. Ah, wonderful. You won't regret it. Induljunk már. Na. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsett. Do let us pass. We've brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Kinézik, mert nem teljesen van lefejezve. All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from a young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now, then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me, and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. A wonderful night for games. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. My mortal life was never this entertaining. Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the... Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Begin! Cast away until you find him. Revelio. I've never seen it played like that.
Revelio. Discovered already? Looks like we need to find another pumpkin to hide in, eh, Jack? Revelio. Whatever you say, Dumfrey. This is not my finest moment. Oh, what fun! A student is playing. So you found us. Revelio. It's ain't over yet. I've never seen it played like this. How delightful. Here we go again. Revelio. Not the Almost got him. You make this look easier than it's supposed to be. Revelio. It won't be long now. We'll find him. That one. Majdnem is leszáltam. Well done! Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, hmm? You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head, and I must visit a cave. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge? I need those pages, so I suppose... Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfrey can handle that. See you at the forest's edge. I say he's in over his head this time. Hát jó. Hogwarts. Vesz. Mentünk egyet. Na, save game. Szóval chat. Így. Elindítjuk ezt a kis zenét. Szerintem nem olyan hangos. Talán nem is olyan hangos. Találkozunk, srácok. Vasárnap, Warzonnal. Valószínűleg az is 3 órás lesz, most nem tudom, hogy 9-től kezdett éjfélig, avagy 8-tól 11-ig, majd még ez kiderül. Valószínűleg... Jó, hogy itt vagy, ha ráérted és lesztek vasárnap és van hely, akkor lehet, hogy csatlakoznék megint. Úgyhogy lehet, hogy akkor 9-től kezdek és akkor veletek kezdek éjfélig. Akkor jó. Akkor Daniékkal fogok lenni. Kövessétek be őket is, majd ott is láthatjátok a dolgokat.
Hogy is van írva a letteka? Így van? Így. Jól írtam. Szóval majd nézzétek őket is. Ott is láthatjátok, ahogy megnyerjük a lobbit és szétalázunk mindenkit, mint ahogy szoktunk. Mint ahogy mindig. Tovább doblak titeket. Nem is tudom, kire dobja a titeket. Ez egy jó kérdés. Doblat titeket Rikirhez. Találkozunk vasárnap este 9-től. Sziasztok, jó hét!